popszű konzol, még a gombbűvek felajánlása is megtalálhatóak az ajándékcsomagban. Kezdhetünk? Képek, rendben, már lesznek? Jó, van lesznek. Tehát, olvasom az elsőt. Először a preferencseket fogjuk elolvasni, akkor is azt, amit a zsűrik választottak. Az első kategóriánk az originál kategória lesz. Ez a saját általuk, és a saját maga által kitalált az embernek egy karakter, vagy ruha, vagy koncepció, és ebből választottuk ki az általunk ítélt legjobban. A nyertes a Japan médiának a kimonóját fog megkapni, a japán kimonó, és a nyertesünk originál kategóriában nem más, mint Ádám Vivien! És iszonyatosan jó volt, úgyhogy tényleg még egy olyan kaptam a csodás ajándékomat. Gratulálok! Következő kategórián a legjobb kosztüm, ez mindig egy mikrofonsú kategóriában. Itt egy nagyon értékes díjunk a jelen pillanatban, ami megemelni szerintem megtöltünk, ez egy Xbox, az Absolut konzol felajánlásában. Ez egy tényleg egy komoly élmény. Legjobb kosztüm valamilyen felületen elszállítani jelenleg, és azt ajánlásra minden technikában, összetásban, karakteresülését a legjobban vissza a választott karakteret. Aki pedig az Xboxot nyerte, az nem más, mint Piro Bálint! Nagy tapsot kérünk szépen is! Kicsit családban kapjon. Hogyha valaki egyébként érdekes legyen a képkivetítést, nem így kell nézni, hanem így kell nézni. Egyébként egy csoportos felmásodták. A általunk választott legjobb csoport, itt persze természetesen a ruházat figyelt csoport összhangját. Ez bizony nem más, mint az Otaku Forum Group. Egy szép gratulálós látni. Szépen fogjuk szállítani, gratulálom. Esetben azt reményét most mondjuk.
csak gratulálni nekünk. Na, ezzel beszélgettünk most az előbb, hogy a zsűriket karakterizál a performance megérző együttedését, tehát őt szoktunk végére adni, hogy lesz a közönség is, de általunk, általában a zsűriket le szokott látni. Szerintem meg az ötletben csak ezzel például elfedül mindent. Mert így szoktuk rakni, akkor is így szoktuk. Ha nem így szoktuk, akkor most így van, kész. Szépek is fejjel lefelé vannak, a oldalra, ez meg itt van. Na, és akkor mi van? Tehát zsűri kedvencek következik. A zsűrike igyekezett kraftos dolog, bár egyébként szintén is jól látható a személyből, mindjárt fogják, az, hogy megjelenik, hogy menjetek. És a zsűri kedvence pedig igazából mit szoktunk nézni? Nézzük mind a ruhát, mind a kisugárzást, mind a hangműveket, a trinket, vagy esetleg ideket, de ez most minket, ami nem aktív, nem más, mint Cseke Ilona! Látja valaki, jönnek csak erősek lenni. A ti általatok választott versenyzők. Kezdjük a közönség kedvence egyéni craft kategóriában. Nem magyarázzuk sokat, ti választottátok. Közönség kedvence egyéni craft kategóriában, tehát Horzsi Eszter! Tapsolják, hogy kiválasztottátok! Na, szóval, közönség kedvence, csoportos, krep, tehát ezt mindig ti választottátok, és mindig krepmenségben. Krep, azt mondtam, hogy krep. Nagy ezzel megkülsített. Kezdjük ki a legelőbb. A csoportos krep, tehát a közönség kedvence csoportos krep, tehát ti választottatok, nem más, mint az Avengers. Nem is tudsz már rá. Nagy tapsot! Gratulálok nektek! És akkor van nekünk egy utolsó, egy közönség kedvence performance, az Olati általatok választott előadás. És akit ti választottak, nem más, mint Csalalla Nagyikó! Nagy tapsot kérünk! Ez hosszú élésen megindulás. Szeretném megköszönni a boldogat, és szeretném megköszönni a versenyzőknek, hogy neveztek, és szeretném ezek a nagy tapsot kérni, hogy eljöttek, hogy dolgoztak a munkáikkal és felvétel is nálunk. Tapsoljuk őket egyszerűen! És